nevet, büszke nép, viselted a világ szégyenét. Emelkedj magasba, kis haza, te az elnyomatás iszonya. Emeld föl fejedet, büszke nép, viselted a világ szégyenét. Emelkedj magasba, kis haza, te az elnyomatás. Üdv néked, ifjúság! Üdvözl légy, magyar nép! Kilángban és vérben születtél meg újra. Három nagy éjszakán, vadágyú dörgésben. Melyik nép írta fel nevét mostanában így, hogy aranyat adott kezébe Isten újja? S melyik nép beszélt így önmaga nevében, mint angyal, mikor a harsonáját fújja? Bús igájának fájára írja hát, s mint annyiszor a megsárgult ezer évben, vérrel és vassal tanítja zsarnokát. Mondják, a nemzetek történelmét a győztesek írják, a világ történelmet, az eseményeket formáló, formálni akaró mindenkori nagyhatalmak szerkesztik. Azt is mondják, csak a jövő biztos, a múlt az bizony néha változhat. Nekünk magyaroknak megadatott ezt a múltat megváltoztatni. A bukás tényét nem tudjuk eltörölni, de sikerült felragyogtatni azt az amiért oly sokan fizettek életükkel, börtönökben töltött évekkel, keserves mellőzésekkel, nélkülözéssel. A korábban megírt történelmet az elbukottak, a vesztesek csak ritkán tudják a világgal újra átértékeltetni, újraíratni. Mi magyarok azon kevesek közé tartozunk, akiknek ez sikerült, megadatott történelmünk során. Maradt erőnk, még fellobog vérünk, követelünk, nem sírva kérünk. Felvonulunk, békjózva is kiállunk, mi félelmesen vallunk, kiáltunk. A mi célunk nem az odavetett morzsák, amik a vöröseket hófehérre mosnák. A mi útunk a vég, s meghíd csillagok, biztos lépéseinken az ég felragyog. Maradt erőnk, még fellobog vérünk, követelünk, nem sírva kérünk. Mi volt 1956, barátom? Múlt, ami elmúlt. Egy nép, amely elhult. Hol volt, hol nem volt. Se élő, se holt. Elfelejtetted a tettet, amikor a semmiből sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Hogy valami volt. És ez a szabadság. És hogy futott előle a gazság? Pattant a ránk szorított bilincs, amikor utcára lépett a sok neve nincs. A sokat emlegetett nép. Aki látta, felejthetetlen a kép. Ahogy ott vonult, ahogy a veres csillag az utcára hult. Ahogy dőlt a szobor, s még dőltében is ölt. Ahogy egy nép ellen fordult a gyilkos tőre, s aki addig nem hitte, láthatta, hogy gyilkosa is ő, nem csak őre. Azt hitted, véget ért a rabság, s hogy elérkezik végre a szabadság, és hogy mert szabad vagy, a jövődet is visszaadják. A csillag lehult, a nap ragyog. Azt hitted, kis magyar, hogy elnézik neked a nagyok. Nem kértél sokat, csak az életed. S balgán azt hitted, hogy ellenértéknek beszámíthatják talán a véredet. Vér. Vár. Vér. Vád. Vér. Ver. Aléltan elhever, a puszta föld, ököl, szorít, elernyed.
földedbe bevernek, mint jelzőkarót. Élethosszig fizetheted ezt az adót. Jön a defterdár, s tőle megtudod. Néhány szép napért mennyi az ár. Mi volt az életed? Hiába kérdezed. Ahogy a helyet nézed népeknek sorában, légy büszke arra, ha csak kicsiny kokárda vagy világnak gombjukában. Voltak népünk életének dicső korszakai, felemelő pillanatai, de voltak vészterhes, megpróbáltatásokkal teli évei is. A 20. század népünkre is, mint a többi európai népre, sok megpróbáltatást rót. Két világháború, szenvedés, halál, az országhatárok hatalmi érdekek szerinti megváltoztatása. 1945-ben egy megnyomorodott nép 6 háborús év borzalma után hittel, bizakodással tekintett a jövőbe, látott hozzá romok eltakarításához, az ország újjáépítéséhez. Felszabadultunk szovjet segítséggel, ezért azonban nagy árat kellett fizetnünk. A segítség állarca mögött ott lapult a zsarnokság. Testet lelket bénító, nyomorító, sokszor megalkuvásra kényszerítő idő következett. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, mert zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget, tányérban és pohárban, az van az orban szájban, világban és homályban, szabadban és szobában. A 40-es, 50-es években nagyszüleinek minden szovjet mintára kellett tenniük. Erre már készen állt egy jól kiképzett, megalkuvásra, árulásra kész vezetőgárda. A túlzott iparosítás, a mezőgazdaság visszaszorítása, a torz gazdaságpolitika az országot lehetetlen helyzetbe sodorta. Akik szót mentek emelni ellene, azokat deportálták, bebörtönözték, de sokak kényszerültek az ország elhagyására is. Törvénysértések, koncepciós perek, kegyetlen időszaka volt ez. Ezek az előzmények érlelték meg az elégedetlenséget, lobbantották lángra 1956 történéseit. Bújt az üldözött, s felé karnyút barlangjában, szerte nézett, s nem belé vonját a hazában. Jönnek a tankok, körbezúgnak a harangok, s fenn az égen pár a sor, keringenek a kalambok. Jönnek a tankok, körbezúgnak a harangok, s fenn az égen pár a sor, keringenek a kalambok. Irkatakkor, jaj, mit hallok, jönnek ránk sorban a tankok vége, itt vannak a ruszkik, bombáljuk minket, pusztít minden zúg, harajlik a föld mélyhe, beléremek, sikolt az ég, tankok jönnek, fussatok el, jó emberek! Jönnek a tankok, körbezúgnak a harangok, s fenn az égen bátosan keringenek a kalambok. Jönnek a tankok, körbezúgnak a harangok, s fenn az égen bátosan keringenek a kalambok. Felkelt ez a nép, mert élni akart. Letépte szeméről a kötést, szívéről a jégbilincset, és leverte lábáról a békjót, mit raktak a gyarmatosítók, hogy legelészen békén, míg ők elisszák tejét, s lenyírják a gyapját. A hernyó talpak fővárosunk kövezetét kiharapják, de a lakosság, a nép nem lát semmi rémületest a mozgó acélfalakban, ágyukban, gépfegyverekben. Vonulnak a tankok, reszketnek a házak, de az emberek nem. 1956. október 23-a kedd volt, verőfényes, kora őszi nap. Délután 10 000-nyi budapesti egyetemista indult a Petőfi szoborhoz a Műegyetem elől. A Dunaparti téren moccanni sem lehetett. Sinkovics Imre elszavalta a nemzeti dalt.
A város több pontján szinte egyszerre indult el a tüntetők több csoportja, Kossuth nótákat énekelve. A tömeg egyre hangosabban jelszavakat kiáltott. Megmondtuk már a sok hibát, új gazdaságpolitikát! Megmondtuk már a sok hibát, új gazdaságpolitikát! Nagy ígére szavazunk, magyar kormányt akarunk! Nagy ígére szavazunk, magyar kormányt akarunk! Minden ország katonája maradjon a hazájában! Minden ország katonája maradjon a hazájában! Kossuth címet akarunk, Kossuth címet akarunk! Aki magyar velünk tart, aki magyar velünk tart. Mondd azt, hogy hiába, hazád magára ismer minden hű fiába. Élőnek súg titkot a hold, el ne hitt, hogy minden hiába volt. Feljön majd a nap, ha a csillag. A sorsod, szabadon ne hagyd a torkod, ne kínáld oda melled, ellep a vörös felleg. Élőnek súg titkot a holt, el ne hitt, hogy minden hiába volt. Feljön majd a nap, ha a csillag legúl. Már alkonyodott. Az ablakokban megjelentek a rádiókészülékek. A tömeg egyre izgatottabban várta a hivatalos véleményt. Közben mozgolódás támadt, mert szájról szájra az a hír járt, hogy szét akarják oszlatni a népet, és egyszer csak a tér felett kialudtak a fények. Sötét lett, vak sötét. Fölmorallott a tömeg. A moraj megreszkedtette a levegőt, de senki sem hagyta el a helyét. Sokan sírtak. Akkor a térre motorkerékpáros tisztek beeregtek be. A rádióhoz, törik a népet a rádióhoz, emberek! Hallatszott mindenfelől. Hirtelen megmozdult az emberóceán. Pillanatok alatt a nyüzsgő, feldúlt, lángoló utcák csatatérré változtak. Nem ölni, nem ölni, de teremteni. Ez a jövő parancsa, nem egyszeri. Barátom, ha utcára mész, embert ne kötöz a fára. Az ember nem fára való. Az ember nem fára való. Akkor sem, ha alávaló. Mi nálunk a kegyelem, az önként vállalt fegyelem. Ne keressél ellenséget, kegyelemmel bit a népet. Ne kötözz hát embert a pára. Ember, ha most utcára mégy, ne csak harcos. Te munkás légy, bár tübörögnek rád a tankok, és túlkodva ütik a hangot. Jól nézd meg, hogy ki van veled, ki fogja meg most a kezed, kivel bünteted az arcot, ki kell vívod ezt a harcot. Te kötözz hát embert a fára. Megyünk. Valami láthatatlan áramlás szívünket befutja,
Akadozva száll még az ének, de már milyen a Pesti utca. Nincs más teendő, ez maradt, csak ez maradt már menedékül. Valami szálló ragyogás kél, valami szent lobogás készül. Zászlóink föl, újongva csapnak, kiborulnak a széles útra. Sejem színei kidagadnak, ismét miénk a Pesti utca. Ismét miénk a bátor ének, parancsolatlan, tiszta szívvel, s a fegyverek szemünkbe néznek, kire lövetsz, belügyminiszter? Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére ez. Piros a vér a Pesti utcán, belügyminiszter, kit lövetsz? Kire lövettek összebújva, ti megbukott miniszterek, sem az AVH, sem a tankok, titeket meg nem mentenek. S a nép nevében, aki fegyvert vertél szívünkre, merre futsz? Véres volt a kezed már régen, Gerő Ernő, csak ölni tudsz. Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elveri, mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt. A háromszín lobogók mellé téltek ki gyászlobogót. A háromszín lobogók mellé téltek három esküvést, sírásból egynek tiszta könnyet, s a zsarnokság gyűlöletét, s fogadalmat, te kicsi ország, el ne felejtsi, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy Pesti utcán hult a vér. Mi is történt 1956. októberében? Nem történt más, mint egy hatalmas, vörös lobogós Góliát árnyékában felmert állni a piros-fehér-zöld, kivágott címeres zászlajával egy kis Dávid. Nem történt más, mint egy térdre kényszerített, többszörösen kifosztott, becsapott nép felmert állni, szembe mert nézni, fegyvert mert ragadni egy olyan hatalom ellen, amely hazug álmokra építette a saját ideológiáját. Nem történt más azokban a hűvös napokban, mint egyszerre sok ember merte kimondani az igazságot. Nem történt más, csak az, hogy sok embernek volt bátorsága kimondani a nemet, az addig átélt nyomornak, a mindennapok addig megélt félelmeinek, az addig mondott hazugságainak, a családok rettegésének, a bizonytalanságnak. Hiszen ez így volt szép. Apám hitte az első éjszakát, apám hitte a gyűrű aranyát, apám hitte a szavak igazát, úgy hiszen így volt szép. Ez így volt szép. 1956 üzenete nem csak az, hogy mindig nemet kell mondani az emberek szellemi és gazdasági kizsákmányolására. 1956 üzenete az is, hogy ne tűrjük meg azokat közöttünk, akik félelmet akarnak kelteni bennünk és körülöttünk. 1956 üzenete továbbá az is, hogy óvnunk kell mindig és mindenhol a demokráciát, a többség akaratát, a többség szavát. 1956 üzenete az, hogy bárhol élünk, nem engedhetjük meg, hogy megzsaroljanak bennünket. Nem engedhetjük meg, hogy bárki arra kényszerítsen, hajtsuk le fejünket, ha az igazság megtipróival kell szembenéznünk. Hogyan és miképpen élhetünk mi fiatalok a lehetőségekkel?
úgy, hogy amikor az ideje eljön, akkor elmegyünk és lelkiismeretünk szerint szavazunk. Úgy, hogy a rossz döntéseknek, az ostobaságnak, a korlátoltságnak nemet, ájt mondunk. Úgy, hogy bátran vállaljuk tetteinket. Sok dal született a közelmúltban is, amelyek már nagyszüleink, szüleink megélt fájdalmából, a tegnap friss emlékeiből merítettek. Higgyük azt, hogy egy kicsit mindig büszkébbek leszünk elődeink tetteire, egy kicsit mindig erősebbek, okosabbak, összetartóbbak leszünk a mindennapokban, mert ez 1956 igazi üzenete. Azt hiszed, hogy nyílik még a sárga rózsa, azt hiszed, hogy hallgatunk a hazug szóra, azt hiszed, hogy mindig mindent megbocsájtunk, azt hiszed, hogy megtagadjuk minden álmunk, minden álmunk. S hogy igazán közel hozzuk mindenkihez 1956 igazságát, elhoztunk egy olyan lyukaszászlót, amely 1956-ban Miskolcon hirdette a fiatalok változtatni akarását, jövőbe vetett hitét. Csodálattal nézzünk erre a zászlóra, a szabadság jelképére, és tisztelettel emlékezzünk a bátor hősökre. Az 1956-os magyar forradalom az egész világon a függetlenségért és szabadságért küzdő népek számára példává vált, megszerezte a magyarság számára a világ jobbik felének rokonszenvét. Ezzel a büszke érzéssel, tiszta szívvel ünnepeljünk valamennyien. Énekeljük el közösen a szózatot.